Részletek. Olvastam Mark Shepard gazda vizionárius könyvét, amelyben az idei nyári időjárás hírek szerepeltek a címlapon. Az új éghajlati valóság kontextusában eszembe jut, milyen sürgősen újra kell gondolnunk a gazdálkodásunkat, és milyen fontos eszköz ez a könyv ehhez. Néhány évvel ezelőtt én is bepillantást nyerhettem Mark látomásába, amikor meglátogattam 106 holdas farmját, amely Nyugat-Wisconsin zöldelő völgyeiben fekszik. Azon a nyáron az államot is sújtotta a maga szélsőséges időjárási eseménye, heves esőzések pusztították el a termőföldeket, és az államnak több millió dolláros árvízkár elhárítási számlát kellett fizetnie. Mire felhajtottam a Mark farmjához vezető földútra, már annyi elárasztott mező mellett haladtam el, hogy görcsbe rándult a gyomrom, feltételeztem, hogy Markra is ez a sors várt. Képzeljétek el a meglepetésemet, amikor a szélenergiával működő almásháza előtt parkoltam le, és Markot és egy farm gyakornokot láttam vigyorogni, füligérő mosollyal. Ezek nem a kétségbeesett gazdák arcai voltak. Míg a New Forest farmot ugyanaz az eső öntötte el, amely a szemközti szomszédokat is összezúzta, és sötétbarna vízmosásokat hagyott maga után, Mark földjei viszonylag sértetlenek voltak. Sőt, néhány termése soha nem volt jobb. Hogyan boldogult Mark, miközben szomszédai szenvedtek? Nagyon kíváncsi voltam, mert hittem, hogy a válasz kulcsot rejthet a gazdálkodás újragondolásához egy éghajlatilag instabil világban. A válasz, amint azt ezeken az oldalakon felfedezhetik, egy lenyűgöző vízió a természettel és a földdel való kapcsolatunk újragondolásáról. Ahogy Mark ebben a könyvben is megosztja, ez a vízió az ökológiai gazdálkodók leszármazottainak, köztük Jerussel Schmidtnek, fanövények, állandó mezőgazdaság, Masanobu Fukuokának, egyszalomnyi forradalom, és a permakultúra megalkotóinak, köztük az ausztrál Bill Mollisonnak, a leszármazottaira épül. És ezt a víziót Mark a saját földjein is tesztelte, gyakran hihetetlen eredményekkel. A helyreállító mezőgazdaság, ahogy Mark nevezi, a mezőgazdaság egy olyan víziója, amely a természetben rejlő bőségre épít. Gondoljunk csak a napra. Ahogy Mark írja, a napfény minden mezőgazdasági rendszer végső energiaforrása, a növények csupán a tárolt napfény tartályai, ahogy Mark fogalmaz, a gazdák és a tanyatulajdonosok a napenergiagyűjtés üzletágában tevékenykednek. Az amerikai kukorica és szója termesztők pocsék üzletet csinálnak. Egy monokultúrás föld, amelyet csak egyetlen egy nyári növényel ültetnek be, ahogyan az amerikai termőföldek túlnyomó többsége, a lehető legkevesebb napfényt gyűjti össze, amit egy mező képes lenne. A helyreállító mezőgazdaság az ellenkezőjét teszi, maximalizálja a befogott napfény mennyiségét. Mark bepillantást enged ebbe, amikor azt mondja, képzeljünk el egy papírlapot egy hornyi termőföldként. Ez a lapos papír olyan, mint egy monokultúrás mező, egy hornyi napfényt fog be. De vegyünk egy másik papírlapot, majd még egyet és még egyet. Hajtsuk őket háromszögek sátrakká, kicsikké és nagyokká, és fektessük őket ugyanarra a 8/11-es alapterületre. Helyezzük őket egymás fölé és alá, ahogyan a növények a természetben nőnek, némelyik a fák lombkoronája alatt vagy a bokrok árnyékában virágzik. Ha így teszünk, akkor a bőséges napfényt kihasználjuk mindazok számára a növények számára, amelyek most virágoznak. Ha így teszünk, akkor 4-szeresére, 5-szörösére vagy még többre is növeljük a felületet. Menj el Mark farmjára, és láthatod ezt a napenergia gyűjtő vállalkozást működés közben, a gesztenyevessző, tölgyvessző, fekete dió és hikorifák magasra nőnek a mogyoró fölé, a földhöz közel pedig a málna és a szeder. És ez csak egy ponton van a farmon. A helyreállító mezőgazdaság sokat kér tőlünk, nem csak azt, hogy újra gondoljuk a naphoz fűződő kapcsolatunkat, hanem a gazdálkodó és a rovar közötti kapcsolatot is. Az amerikai mezőgazdasági területeken évente felhasznált 1,1 milliárd fontnyi hatóanyagú növényvédőszer nagy részét a főbb terményeinket rendszeresen támadó gyomok, fonálférgek, gombák és rovarok írtására használják. De mi lenne, ha a rovarokat nem kiirtandó kellemetlenségeknek, hanem egy virágzó gazdaság nélkülözhetetlen tagjainak tekintenénk? Ha vegyszeres gazdálkodó vagy,
amint egy kártevő gazdaságilag káros küszöbértéket ér el, akkor valamilyen vegyszert permetesz. De ha hagyod, hogy a populáció természetes módon szaporodjon, akkor új rovarpopulációk jelennek meg, amelyek az eredeti úgynevezett kártevőkkel táplálkoznak és virágoznak. Végül az ember talál egy bizonyos stabilitást, mondja Mark. Ezért szereti populációökológusnak nevezni magát. Mark nem rovarírtással foglalkozik. Menj el a farmjára, és azonnal megérzed, a New Forest Farm tele van zümögő méhekkel, csapkodó pillangókkal, ragadozó rovarokkal, katona és ganajtúró bogarakkal. A könyvlapjain többet megtudhatsz Mark mezőgazdaságról alkotott elképzeléseiről, és arról, hogy milyen lehetőségeket rejt magában, amelyek jó ellátást biztosíthatnak számunkra egy erőforrás szűkös jövőben. A legfrissebb adatok szerint idén-nyáron 2312 hőmérsékleti rekord dőlt meg az Egyesült Államokban. Az Egyesült Államok mezőgazdasági minisztériuma 12%-kal csökkentette a holdankénti kukorica mennyiség vékáit. Az északi sarki jég pedig gyorsabban olvadt, mint azt a legrosszabb tudományos becslések közül sokan előrejelezték. Ez valóban egy átalakított bolygó. Hogyan fogjuk itt ellátni magunkat élelemmel? Ennek a kérdésnek mindenkinek a fejében kellene járnia, és Shepard válaszainak mindenkinek a száján kellene lenniük. Egy nyári növényekről. Az emberi lények esznek. Ez a kijelentés elsőre talán ostobaságnak hangozhat, mivel annyira nyilvánvalóan igaz a létezésünkre, hogy magától értetődő. Azonban éppen azért, mert ez az állítás annyira második természetű esemény, az emberiség vakká vált a legtöbb olyan folyamattal szemben, amellyel az élelmünket nyerjük. Bár az élelem iránti szükséglet adott az emberek életéhez, nem magától értetődő, hogy mindannyiunknak elegendő élelem álljon rendelkezésére az egészséghez és a jóléthez. Az sem magától értetődő, hogy hozzáférjünk az egészséget és a jólétet elősegítő élelmiszerekhez. A mai iparosodott nemzetekkel kapcsolatos egyik érdekes és szemfelnyitó valóság az, hogy a betegségek fő oka a túl sok étel, és a túl sok rossz étel, nem pedig az élelmiszerhiány. Túl gyakran figyelmen kívül hagyjuk, hogyan állítjuk elő az élelmiszerünket, miközben azon fáradozunk, hogy a szánkba kerüljön. Manapság világszerte az emberek többségében a kalóriabevitel nagy részét az egyéves mezőgazdaság közvetlen eredményeként nyerik. Az emberiséget tápláló szénhidrátok, fehérjék és olajok többsége egynyári növényekből származik, olyan növényekből, amelyek egyetlen szezonban nőnek. Ezek gyorsan nőnek és hatalmas mennyiségű magot teremnek, majd elpusztulnak. A tálunkban lévő rizs, a kenyerünkben lévő búza, a reggeli gabonapelyheink, a levesünkben lévő tészta, a tortillában lévő kukorica mind egynyári növények magjai. A gabonafélék, amelyek egynyári fűfélék, a magas szénhidrát tartalmú energia élelmiszerek az étrendünkben. A hüvelyesek, például bab, borsó, lencse és szója, a gabonafélék magas fehérje tartalmú megfelelői. A gabonafélék és a hüvelyesek együttesen teljes értékű emberi étrendet alkothatnak, elegendő mennyiségű testépítő anyaggal ellátva, amelyekre az egészséghez, a növekedéséhez és az aktív és fit élethez szükséges energiaszintre van szükség. Az étrendünkben található olajok szintén esszenciálisak, mivel koncentrált kalóriákat biztosítanak, de főként azért, mert nélkülözhetetlenek a zsírban oldódó vitaminok szállításához, amelyek egyébként nem lennének elérhetőek számunkra a gabona és hüvelyes étrenddel. Olajjaink nagy része szintén egynyári növényekből származik. A kukoricaolaj, a napraforgó olaj, a repceolaj, a sáfrányolaj és mások mind egynyári növények, amelyeket egy szezonban termesztenek, magjaikat betakarítják és olaj előállítására préselik. Az olaj kinyerési folyamatból származó préspogácsa egy koncentrált fehérjeforrás, amelyet energiaszeletekben és táplálékkiegészítőkben használnak, de főként állati takarmányként használják. Az egynyári növények természetüknél fogva szabad talajt igényelnek a növekedéshez. A dolgok természetes rendjében az egynyári növények az elsők között vannak, amelyek egy zavar után benépesítenek egy területet.
talán egy árvíz hagyott némi iszapot az ártéren, vagy talán egy földcsuszamlás hagyott szabadon földfelszínt. A tűz, az állatok taposása és vetrengése, a katasztrofális szélesemények vagy az erózió mind kiteszik a csupasz földet az elemeknek. Nem számít, hogy a föld bármely részén tartózkodunk, a természet folyamatosan azon dolgozik, hogy a szabadon lévő földet növényzettel borítsa be. A Washington állambeli Skamania megyében található St. Helens-hegy katasztrofálisan kitört 1980-ban, 230 négyzetmérföldnyi területet hagyva maga után szabadon lévő kőzetet és vulkáni törmeléket. Mindössze 30 évvel később a természet visszahódította a robbanás területét, és nagy részét változatos növényzettel borította be. Az első növények, amelyek benépesítették a szabadon lévő talajterületeket, jellemzően egynyári növények. Az egynyári növények számos megkülönböztető tulajdonsággal rendelkeznek, amelyek miatt nagyon hasznos élelmiszerválasztási lehetőséggé váltak. Először is, az egynyári mi voltuk. Ha valaki eldob néhány magot egy szabadon lévő talajra, néhány hónapon belül rengeteg, nagy energiájú magot takaríthat be. Az egynyári növények második megkülönböztető tulajdonsága, hogy a magok hihetetlenül jól tárolhatók. A búza, a rizs és a kukorica évekig tárolható, és megfelelő fényvesző nedvességvesző talaji és hőmérsékleti körülmények között továbbra is kicsíráznak. Amikor a magok már nem csíráznak, már nem életképesek, mert elvesztették a kritikus belső nedvességet, szénhidrátjaik és fehérjéik továbbra is felhasználhatók élelmiszerként. Az egynyári növények egyedülállóak, mivel jellemzően opportunisták. Számos élőhelyen, sokféle talaji és nedvességtartalom mellett képesek megnőni, amelyek mindegyike hasznos tulajdonság az élelmiszernövények számára. Mivel az egynyári növények az alapvető élelmiszereink, és a szükség arra késztet minket, hogy továbbra is együnk, könnyű feltételezni, hogy így kell lennie a dolgoknak, és hogy így mindig is így voltak a dolgok. Ezen állítások egyike sem igaz. Valójában az emberiség történetében az egynyári növények magvaiból való fogyasztás viszonylag új jelenség. Az emberi kultúrák körülbelül 10 000 éve támaszkodnak az egynyári növények magvaira alapvető élelmiszerként, ami egybeesik azzal az időszakkal, amelyet általában a civilizáció hajnalának neveznek. Az egynyári növényektől való függőségünk vált a civilizáció meghatározójává. Az egynyári növények olyan gyorsan termettek, hogy a lakosság nagy részét fel lehetett szabadítani az élelmiszerbeszerzés feladata alól. Az egynyári növények bőséges terméshozama lehetővé tette egyesek számára, hogy földművesként specializálódjanak, másokat pedig arra, hogy építőké, kézműveseké és kereskedőké váljanak. A gabonaféléket könnyen lehetett tárolni és egy helyre szállítani, lehetővé téve nagyobb, állandó települések növekedését. A városok az egynyári mezőgazdaság közvetlen eredményei. Az egynyári növény fő jellemzője, amely az egyik erőssége, mint táplálék növény, egyben a legnagyobb gyengesége is. Az egynyári növény csak egyetlen vegetációs időszakig él. Az egyetlen szezonban gyorsan növekvő növény még gyorsabb pusztulással zárja életét. Miután a magok beértek, a növény elpusztul. Ez a tulajdonság azt jelenti, hogy a növényt a következő évben újra kell ültetni. Az egynyári mag elültetése a talaj fellazítását is igényli. Az egynyári növények két tényezője okozza az emberek, az igavonó állataik, a gépeik és az egész társadalmi és gazdasági rendszer számára a végtelen fáradozást. A szántás, ültetés, gyomlálás, betakarítás és feldolgozás olyan feladatok, amelyek minden évben előfordulnak, és a civilizáció hajnala óta minden évben előfordulnak. Azzal, hogy az egynyári növények váltak az étrendünk alapvető élelmiszerévé, az emberiség valóban megélte a bibliai átkot. Arcod verítékével eszed kenyeredet, míg visszatérsz a földbe, amelyből vétettél, mert por vagy te, és porrá leszel ismét. 1 Mózes 3 óra 19 perc. A szüntelen munkaátka mellett az egynyári növények alapvető élelmiszerként való alkalmazása egy másik átkot is magával hozott. Minden olyan emberi társadalom összeomlott, amely eddig az egynyári növényekre támaszkodott alapvető étrendjeként.
Minden egyes. A mérsékelt égövtől a trópusokig minden olyan emberi társadalom, amely eddig az egynyári növényekre támaszkodott táplálékként, mára eltűnt. És a gazdag, bőséges ökoszisztémák, ahol az ideiglenes társadalmak egykor virágoztak, porrá váltak. Ezen társadalmak eltűnésének összetettsége túl részletes és számos ahhoz, hogy itt felsoroljuk. A vallás, a politika, a háború, a betegségek, a gazdasági egyenlőtlenségek és az invázió mind szerepet játszott a különféle összeomlott társadalmakban, de egy dolog közös bennük, az egynyári növényekre való támaszkodás élelemként. Hogyan lehetne ez az összeomlás oka? Ne feledjük, hogy az egynyári növények növekedéséhez szabad talajra van szükség. Az egynyári növények termesztéséhez először el kell távolítani az évelő növénytakarót, hogy a talaj szabaddá váljon az egynyári magvak vetéséhez. Sok helyen ez azt jelenti, hogy felszántanak egy évelő füves területet búza vagy kukorica vetéséhez. Más helyeken először egy erdő kiirtását jelenti, majd a talaj felszántását egynyári növények ültetéséhez. Az egynyári növények termesztése megköveteli az épp, évelő ökoszisztéma kiirtását a magvak termesztéséhez. A talaj megművelése kiteszi azt az elemeknek. A szabad talajt elfújja a szél. Szerves anyagait és ásványi anyagait a nap oxidálja, így azok használhatatlanná válnak a növények termékenységére. A megművelés kiszárítja a talajt, hozzájárulva az aszályos körülmények kialakulásához. A megművelt talaj ki van téve az esőnek, és amikor fedetlenné válik, minden vihar sáros patakokban mossa el. Apránként eltűnik az értékes, termékeny talaj, míg nem csak a bolygó kifehéredett váza marad meg. Egyetlen évben ezek a talajveszteségek észrevehetetlenek lehetnek. Te vagy én még mindig termeszthetünk búzát idén, annak ellenére, hogy tavaly veszítettünk némi talajt. A talaj termékenységének és a termőtalaj vastagságának csökkenése talán még egyetlen ember élet alatt sem észrevehető, de évtizedek és évszázadok alatt a termőtalaj kumulatív vesztesége tápanyagveszteséget jelent az adott földből élő emberek számára. A tápanyagveszteség a terméshozamok csökkenésével is jár. A csökkent terméshozamok és tápanyagok éhséghez, betegségekhez, társadalmi viszályokhoz és végül összeomláshoz vezetnek. Mezopotámia, Egyiptom, Perzsia, India, Kína, Görögország, Róma, Észak-Afrika, Közép- és Dél-Amerika mind szétszórva hevernek az összeomlott civilizációk romjaival. Ezek olyan kultúrák voltak, amelyek az egynyári növényekre támaszkodtak alapvető élelmiszerként. Olyan kultúrák, amelyek szisztematikusan kiirtották saját egészséges, életet fenntartó évelő ökoszisztémáikat, hogy egy marék kemény, száraz magot termesszenek. Saját modern kultúránk ugyanazon az úton halad, mint ezek az ősi civilizációk. Fosszilis tüzelőanyaggal működő mezőgazdasági eszközeink és műtrágyáink lehetővé tették számunkra, hogy az ökoszisztémák pusztításának munkáját gyorsabban végezzük, mint bármely más kultúra a mai napig. Kevesebb mint 400 év alatt az észak-amerikai kontinens az egészség, a vitalitás és a bőség vadonjából szinte ökológiai holttesté változott. A hatalmas bölénycsordák szinte teljesen kihaltak. A vándorgalambok, amelyek egykor olyan csapatokban voltak bőségesen, hogy 3 nap alatt repültek el a fejük felett, kihaltak, akárcsak a masztodonok, mamutok, óriás tatuak, földi lajhárok, zsiráfok és észak-amerikai tevék. A folyók, amelyek egykor több milliárd fontnyi lazaccal és 3,5 méter hosszú tokhalakkal teltek, valamint az óceáni halászatok, amelyek az élelmiszerlánc minden szintjén élettel teltek, mind odáig leromlottak, hogy a kormánytisztviselők azt mondják, hogy heti 1 vagy 2 adagnál több fogyasztása higany-mérgezés kockázatának teszi ki minket. És ennek a mérgező halnak is borsos ára van a boltokban. Világszerte kultúránknak hatalmában áll, ami teljesen elpusztítani az egész létfenntartó rendszert, amelytől függ. Az evés egyszerű cselekedet ennek a ténynek a sarokköve. Azzal, hogy alapvető élelmiszerként egynyári növényekre támaszkodunk, milliárdokkal okozzuk több 100 millió hektárnyi földterület felszántását vagy gyomírtószerekkel való permetezését, hogy az egynyári gabonafélék és hüvelyesek magvait megkapjuk.
Már több 100 millió hektárnyi erdőt, szavannát és prérit írtottak ki, és minden évben még többet írtanak ki, hogy helyet adjanak az nyári növényeknek. Ilyen mértékben az ökoszisztéma pusztításnak óriási következményei vannak. A talaj és a föld hidrológiai ciklusai megváltoztak. Mivel az évelő növényzet kevesebb nedvességet juttat a légkörbe, a csapadékeloszlás is megváltozott. Az erdők és a prérik már nem lélegzik be a szén-dioxidot a légkörből, hogy visszaadják nekünk az éltető oxigént. A megnövekedett légköri szén-dioxid megelőzi a tornádók, árvizek, hurrikánok, rekordhőség és a szájok számának és intenzitásának növekedését, és a sarki jégsapkák olvadásáért is felelőssé teszik. Vannak, akik azzal érvelnek, hogy az általunk okozott változások a föld körülményeinek természetes és normális ingadozásai. Azok közül, akik megfigyelik az emberi tevékenység és a bioszféra egészsége közötti kapcsolatot, egyesek azt állítják, hogy már annyira megváltoztattuk a föld életkörülményeit, hogy már nem ugyanazon a bolygón élünk, mint a szüleink. Sokan úgy vélik, hogy túl késő az emberiség számára ahhoz, hogy megváltoztassa az irányát, és ezáltal megváltoztassa az ökoszisztéma pusztítás mintáját, amely mindannyiunkat fenyeget. A szennyezett levegő, a mérgező talajvíz és a mérgező talaj senki másnak nem szolgál, csak a pusztítóknak, akik profitáltak a pusztításukból. A felzárkózásuk kétségtelenül váratlanul éri őket, ahogy minket is magukkal ránt. Ez a könyv a kiirtás mezőgazdaságának alternatívájaként jelenik meg. A könyv a világ számos problémájának egyik szükséges megoldásaként jelenik meg. Amellett, hogy érdekes elmélet, a könyv valós gyakorlaton alapul. A könyvben leírt rendszerek működnek. Az emberek számára abszolút lehetséges, hogy alapvető élelmiszereiket évelő, mezőgazdasági ökoszisztémák segítségével állítsák elő, amelyek valóban javítják a környezet minőségét. Ez megtehető háztáji szinten, farm és tanyasi szinten, és globális szinten is szükség van rá, egy perc vesztegetnivaló nélkül. Miközben bőséges élelmiszer termelnek az emberiség számára, ezek a rendszerek kivonják a szén-dioxidot a légkörből, tisztítják a vizet, növelik a termőtalaj vastagságát és termékenységét, élőhelyet biztosítanak a vadon élő állatoknak, és hihetetlen szépséget teremtenek, ami egyre inkább szükséges a betonból, acélból, műanyagból és üvegből álló modern világunkban. Ebben a könyvben nem azt javaslom, hogy mindannyian visszatérjünk a sárkunyhókba, vagy a civilizáció előtti kultúrákhoz. Azt javaslom, hogy modern kultúránk új megközelítést alkalmazzon a szénhidrátok, fehérjék és olajok, alapvető élelmiszereink beszerzésében. A következő fejezetekben elmagyarázom, hogyan érheti el az emberiség a természetes, évelő ökoszisztémák minden előnyét. Ez úgy érhető el, hogy olyan mezőgazdasági ökoszisztémákat hozunk létre, amelyek formájában és működésében utánozzák a természetes rendszereket, miközben továbbra is kielégítik emberi szükségleteinket. Most azzal a kihívással nézünk szembe, hogy olyan növénytermesztési rendszereket tervezzünk és kezeljünk, amelyek visszafordíthatják a savasodás helyi problémáit, a vízgyűjtő szintű szikesedés és természetvédelem problémáit, a népességnyomás és az éghajlatváltozás globális problémáit, valamint biztosíthatják az élelmiszerbiztonságot. Ennek az összetettebb kihívásnak a megoldását tovább nehezíti a mezőgazdaság jövedelmezőségének drámai változása, amely továbbra is folyamatosan csökken. A fizetésből élők nagyrészt lépést tartottak az élelmiszerárak emelkedésével, de a mezőgazdaság hozamai nem. Ehelyett azok a gazdálkodók, akik túlélték, ezt a működésük mértékének bővítésével és a hatékonyság növelésével tették meg. Aggodalomra ad okot a mezőgazdaság erőforrás alapjának fenntartásához szükséges elégtelen beruházások egy olyan időszakban, amikor a profit egyre inkább az élelmiszerlánc magasabb pontjain koncentrálódik. A dolgok megfordítása. A tudósok szeretnek a világot erre és arra osztani. Ez a fajta gondolkodásmód beépült a mindennapi gondolkodásunkba, és ezáltal befolyásolja, hogyan látja az emberiség a körülöttünk lévő világot. Bár a tudomány a megfigyelésen
a pontosságon és az ismételhetőségen alapul, és annyi csodát és eszközt, játékot hozott nekünk, a valóság tudományos felosztása külön kategóriákra, legyen szó az idő méréséről, fajok leírásáról vagy élőhelyek leírásáról, nem mindig tükrözi a valóságot. A tudósok úgy alkotnak meg koncepciókat, hogy hipotéziseket fogalmaznak meg, amelyeket aztán tesztelnek, és vagy igazolnak, vagy cáfolnak. A fogalom egy ember alkotta ötlet, amelyet azért fogalmaztak meg, hogy remélhetőleg megmagyarázza és segítsen megérteni a tényleges valóságot. Az ötlet nem a valóság, ahogyan a GPS sem az út, és a térkép sem a terület. Valamikor az emberiségnek fogalma sem volt a gravitációról. A nagyon is valóságos jelenség, amit ma gravitációnak nevezünk, természetesen létezett. Amikor egy fiatal 3000 évvel ezelőtt leugrott egy szikláról, úgy zuhant le, mint ahogy ma te vagy én tennénk, de akkoriban nem volt világos intellektuális elképzelése, fogalma arról, hogy mi okozta ezt. Csak a 15. vagy 16. században kezdtek el olyan természetfilozófusok, mint Galilei, kísérleteket kidolgozni ennek a jelenségnek a tesztelésére, és csak az 1600-as évek végén alkotta meg Sir Isaac Newton az egyetemes gravitáció inverz négyzetes törvényét. Galilei és korábbi kutatói azt magyarázták, hogy a gravitáció egy olyan erő, amely egy tárgyat lefelé szív a Föld felé, míg Newton új elmélete matematikailag ki tudta számítani, hogy az egymással kapcsolatban lévő tárgyak gravitációs vonzerőt fejtenek ki egymás között, amelynek erőssége az egyes tárgyak teljes tömegével függ össze. Galilei erőelméletei és Newton egyetemes gravitációs törvénye a gravitáció jelenségének leírására használt fogalmak. Ezek nem maga a gravitáció. A modern asztrofizikusok természetesen alaposan átdolgozták és modernizálták Newton elméleteit, így a gravitáció most már olyan pontosan mérhető, hogy kimutathatóan a téridő kontinuum görbüléseként jelentkezik, miközben a bolygószerű objektumok a kozmoszban suhannak, mint a tekegolyók, golflabdák és üveggolyók egy háromdimenziós rugalmas folyadékban. Nem számít, milyen pontosan mérik és számítják ki a tudósok vagy filozófusok a gravitációt és annak hatásait, még mindig fogalmuk sincs arról, hogy mi is valójában a gravitáció. Bármi is a magyarázat, ha egy gyerek leesik a fáról, a földre zuhan, és sírva elszalad. A valóság apró darabkákra bontása és az a téves elképzelés, hogy a koncepciót valóságként érzékeljük, nem mindig segít megérteni a körülöttünk lévő természeti világot, és határozottan nem segített egy ökológiailag fenntartható mezőgazdaság kialakításában. Volt egy időszak az emberiség történetében, valahol a késő pleisztocén és a kora holocén között, amikor azt lehetett állítani, hogy az emlősök kora volt. Még ez is egy fogalom lenne, és kizárná azt a tényt, hogy az állatok végső soron a növényektől függtek táplálékuk tekintetében, így az emlősök kora természetesen az emlősök bőségét támogató élőhelyek kora lett volna. A pleisztocén korszak a tudósok szerint körülbelül 2,6 millió évvel ezelőtt kezdődött, és az jellemezte, hogy összesen 11 nagyobb jégkorszakot élt át. A tudósok az utolsó jégkorszak végét vonalnak húzzák, és az ezt követő időszakot holocénnek nevezik, amelyről a tudósok azt állítják, hogy körülbelül 12 000–15 000 évvel ezelőtt kezdődött. A valóság természetesen nem húzott határvonalat a két időszak között. A földbolygón csupán egy hosszú időszak volt, amikor az éghajlat hidegebbé vált, a gleccserek kitágultak, és ennek eredményeként jött létre az, amit ma jégkorszaknak nevezünk. Valahányszor a globális jégtakaró kitágult, a szárazföldet borító zöld növények élő köpenye hó és jég borította be, a föld hegyes csontjaik porrá zúzódtak, és a szárazföldi állatok élőhelye drámaian csökkent. Az állatok populációi csökkentek. Egyesek jól boldogultak az új körülmények között, mások kihaltak. Ahogy az éghajlat a jégkorszak vége felé melegedett, a növényi közösségek terjeszkedni kezdtek. A csopasz kőzetek felszínre kerültek, és zuzmók benépesítették őket, a gletszer sodródásának nevezett földi kőzetet a szél által szállított magvak, például a tűzfű, a nyárfa és a fűzfa benépesítették,
máshol pedig a szél által fújt gleccserpor, az úgynevezett lösz borította be a földet. Mindhárom forgatókönyv csupán fogalom, amellyel leírjuk azt a tényt, hogy kevesebb jég és több rendelkezésre álló földterület volt. Mivel a föld felszínének nagyobb része volt szabad, több hely állt rendelkezésre a növények kolonizálására. A jégként megkötött kevesebb víz több rendelkezésre álló nedvességet jelentett, mivel az eső és az olvadó gleccserek több folyót jelentettek, amelyek a táguló tengerbe ömlöttek. Több föld és több növény több állatot jelentett. A tudósok azon kényszere, hogy diszkrét kis vonalakat húzzanak ez és az időszak között, ismét nem feltétlenül szolgálja jól a javunkat. A geológusok idővonalai szerint volt a pleisztocén korszak, majd KRE 11.800-ban a holocén lett. A valóságban azonban nem így történt. A gleccserek uralta a globális éghajlatról az interglaciális időszakra való átmenet több ezer évig tartott. Ez alatt az évezredek alatt történt az emlősök populáció robbanása világszerte. Az egyik ilyen volt a modern ember. Mi az emlősbóm egyik tagja voltunk, és közvetlenül haszonélvezői voltunk az ökoszisztéma bőségének, amely ezt az emlősbómot támogatta. Vitám felül állami, hogy az emberiség által valaha megtapasztalt leggazdagabb és legbőségesebb ökoszisztémák azok voltak, amelyek a késő pleisztocén és a kora holocén korszakok határéveiben voltak jelen. Elég annyi, hogy ez régen történt. A földbolygó nemrég kezdett kilábalni a legutóbbi jégkorszakból, amely meglehetősen élénkítő hatással volt az életre világszerte. Bárki, aki járt már Gletscher lábánál, mikrokozmoszban látta, mi történt hatalmas mértékben világszerte az utolsó jégkorszak végén. A gleccserek mindent porrázúznak, ami az útjukba kerül, egész hegyláncokat zúzva össze, majd lassan, jégkorszakszerűen lassan, összekeverik ezeket a föld csontjait, miközben egyre finomabb részecskéké őrlik őket. A gleccserek olyan finom porrá őrlik az ásványi kőzetet, hogy sok helyen ez a gleccserri kőzetpor vízben szuszpendálva marad, és a gleccsertavaknak földön túli türkiszkék színt ad. Ahogy a pleisztocén gleccserei visszahúzódtak, vagy épp olyan gyakran a helyükön elolvadtak, több milliárd tonna porított kőzetet hagytak maguk után. Ezen ásványok némelyike olyan finomra őrlődött, hogy a szél elfújta őket, és a föld jég által érintetlen részeire is eljutottak. Más őrölt kőzet a helyén maradt. Nagy része, amelyet a differenciális olvadás és fagyás befolyásolt, más részét pedig a szél fújta, homokdűnékhez vagy hótorlaszokhoz hasonlóan mozgott. Valójában az ilyen gleccsertörmelék egyik neve pontosan ez, sodródás. Más zúzott kőzetkönycsepp alakú képződményekben, úgynevezett drumlinokban maradt vissza, vagy folyók szállították, és jávországok, kámok és hordalékok formájában rakódott le. Kontinentális szinten a zúzott kőzet, a kavics és az üledék ki volt téve az elemeknek, és elérhetővé vált a növényzet számára. Ez az ásványokban gazdag szubsztrát biztosította a táplálkozási alapot az emberiség által valaha ismert legnagyobb bőségű és sokféleségű szárazföldi élőlénynek. A bőség azonban nem egyik napról a másikra jött létre. Mindez időbe telt, hosszú időbe. Valójában még mindig tart. Az alaszkai Matanuska-Gletscher ormánál található törmelék például a Horagétól északra még mindig nem teljesen növényzettel borított, bár évezredek után a csupasz, élettelen hullám figyelemre méltó átalakuláson ment keresztül. Mint egy sokszínű, varázslatos, örvénylő köpeny, a növény- és állatközösségek az idők során fejlődtek. Ezt a táncot, a növény- és állatközösségek előre haladó és visszahúzódó változási folyamatát ökológiai szukcessziónak nevezik. Az ökológiai szukcesszió az egy adott helyen élő fajok többé-kevésbé kiszámítható és rendezett változásait jelenti az idő múlásával. A Matanuska-Gletscher lábánál lévő hullámot például először mohák, zuzmók és egynyári növényekben népesítették, mint például a gyönyörű virágzó tűzfű, amely Észak-Amerika északi részén folyópartokon és homokpadokon jelenik meg. Ezek a zord lakói ennek a zord terepnek a kitett talaján élik le életüket, majd végül elpusztulnak, hátrahagyva testüket,
hogy lebomoljon és ásványi anyagokban gazdag testükkel gazdagítsa az újonnan felhalmozódó talajt. Ennek a bámulatos kolonizáló csoportnak az egyik tagja, az uzmó egy csodálatos élőlény. Két különálló élőlény, egy alga és egy gomba szimbiotikus kapcsolatát élik át. Túlélésükhöz semmilyen talajra nincs szükségük, és sziklák csupasz falán, hidak és épületek betonalapjain, vagy akár a fák kérgén is képesek növekedni. Nem válogatósak. Az alga fotoszintetizál, látszólag a semmiből cukrokat állít elő. A napfény energiaforrásként használva szó szerint a levegőből szénhidrátláncokat állít elő, a légkörből származó szenet, hidrogént és oxigént felhasználva. Apró mennyiségű cukrot termel, amelyet a gombás felett táplál. A gomba viszont a cukrokat energiaforrásként használja fel, és lassan feloldja az alatta lévő kőzetben található ásványi anyagokat, majd beépíti azokat a testébe. Az uzmó a gombás részéből nyeri ásványi anyagait, hogy támogassa a fotoszintetizáló alga részét. Így módon a földbolygó csupasz kőzete beépül a biológiai élőlényekbe. Ezek a biológiailag hasznosuló ásványi anyagok most tápanyagokká válnak, amelyeket az egész élőlény felhasznál majd, amely idővel benépesíti a területet. Ezeknek az egyszerű növényeknek a teste lassan felhalmozódik, majd a szabadon úszó gombák és baktériumok lebontják, kezdetleges talajjá válva. A természet a végső újrahasznosító, és az ásványi anyagok, amelyek nem is olyan régen még kőzetek voltak, ma más, szigorúbb talajigényű növények számára elérhetővé válnak. Az uzmókat és mohákat, a csupa sziklás gyarmatosítókat követik az egy nyári növények. Gyorsan nőnek, meglehetősen bonyolult gyökérrendszert hoznak létre, és bőséges mennyiségű kemény, tartós magot termelnek. Így idővel a mohák és zuzmók fokozatosan ritkában terjednek, és az egynyári növények, különösen az egynyári fűfélék, kezdik uralni a területet. Végül, ha csak nincs valamilyen zavar, amely visszaállítaná a folyamatot a szukcessziós időben, az egynyáriakat végül kinövik és benőik az évelők. A sztyepék és prérik hatalmas évelő füves területei mindössze azok, amelyek a hatalmas holocénkori szukcessziós füves területekből megmaradtak. Az idő múlásával ezek a fűfélék is elpusztulnak, és gyökereik, száruk szerves anyagával hozzájárulnak a valódi termőtalaj réteg növekvő vastagságához. Az ökológiai szukcesszió folyamata hozza létre a talajt. A növény- és állatközösségek időbeli menetelése, amelyek folyamatosan ásványi anyagokban gazdag testeiket és ürüléküket adják a felhalmozódó talajrétegekhez ott, ahol valaha csak kőzet volt. Amikor egy ökológiai szukcesszió alatt álló terület abban a fázisban van, amikor a talaj felhalmozódik és vastagsága növekszik, akkor a terület az úgynevezett aggradáció állapotában van. Ebben az állapotban a tápanyagok felhalmozódnak, a talaj szerves anyagának mennyisége növekszik, az ásványi anyagok elérhetősége a talajban javul, a fajok sokfélesége növekszik, és az egész rendszer az egészség és a bőség felé fejlődik. A szukcessziós gyepterületek gazdagságának és bőségének részét képezik az állatok. A legelő állatok mindig is virágoztak ott, ahol füvek és lombhullató növények voltak. Könnyen elképzelhető, hogy a korai holocénkori füves állatok hatalmas csordáiban találták meg az emberek azokat a fajokat, amelyeket végül háziasított haszonállatokká tenyésztettek, de ez nem teljesen így van. Csak a ló igazi füves faj. Az emberiség elsődleges háziasított állatai mind az ökoszisztéma fejlődés következő szukcessziós szakaszában találhatók meg. A Wisconsin-i violában található New Forest Farm a szukcessziós bozótos fázisában van. A növények közé tartozik a mogyoró, a gesztenye, a málna, az eper és az állatállomány. Bárki, aki látott már elhagyott telket, mezőgazdasági területet vagy akár egy régebbi autópálya felezősávot, megfigyelhetett már durvább, fásabb növényeket, amelyek megjelentek és megtelepedtek egy korábban 100%-ban füves területen. Megjelennek az aranyvesző, a selyemkúró és a bogáncs, valamint a nyárfa, a fűz és a nyárfa. Ezek közül sok növénynek van egy pihés ejtőernyővel ellátott magja, amely a gyepre száll, és miután sikerül egy szabad talajfoltot találnia, elkezd nőni.
más szél által fújt magok, mint például a szil, a köris, a buxus bodza és a gyertyán, a füvön fújnak, és elkezdik megváltoztatni annak jellegét. A régi mező kopott lesz a bozótól, ahogy a fás szárú növények, fák és cseréjék kezdik uralni a területet. A legelésző állatok egyes fás szárú növényeket az ágak csipkedésével, a kérgük lehántásával vagy az egész árak letörésével tartanak kordában. Trágyaik megtenek emésztetlen magokkal, gyakran mézes akác, alma, szilva vagy cseresznye, amelyek újra telepítik azt a rendszert, amely a legelésző csordákat táplálta. A nádfélék, például a málna és a szeder magjait a gyümölcsevő madarak ürítik ki. A gyümölcs a növények módja arra, hogy rávegyék az állatokat, hogy szétszórják nekik a magjaikat. Ez a szukcessziós bozótos az emberiség háziasított állatainak szülőhelye, sőt, kimutatták, hogy maga Homo sapiens eredeti hazája is. Ez a bozótos egy szavanna, egy gazdag, bujafüves terület, amelyet bozótfészek, gyümölcsök, diófélék és bogyós gyümölcsök tarkítanak. A szavanna biom, ahogy ezt a szukcessziós szakaszt nevezik, az a szárazföldi ökoszisztéma, amely a bolygó bármely más rendszeréhez képest a legtöbb állati életet támogatja. A szavanna a Föld második leggazdagabb biomja, a trópusi és szubtrópusi nedves lombhullató erdők mögött, de font-fontra vetítve több emlős élhet egy szavannán, mint a Föld bármely más részén. A vízi biomok, az óceánok, tavak, folyók és különösen a torkolatok a bolygó összességében legnagyobb mennyiségben termelő biomai, és a helyreállító mezőgazdaság jövőbeli hullámát képviselik. Csupán egy National Geographic programot kell elképzelnünk az afrikai szavannán, hogy magunk elé tárjuk az élet bőségét, amely a korai szukcessziós bozótos rendszerekben található, miközben a Ragnarök jégkorszaka a mitológiai múltba vész. A tehenek, kecskék, juhok, sertések és baromfiak mind háziasított szavannafajok. A szavannák olyan gazdag élővilágú rendszerek, hogy még a Földön valaha élt legnagyobb szárazföldi emlősöket, az Elephantidae család tagjait is eltartották, mamutokat, masztodonokat, afrikai és ázsiai elefántokat, valamint közel egy tucatnyi más ormányost. Egyes fajok, mint például a gyapjas mamut, szinte minden idejüket a füves területeken töltötték, ritkán merészkedtek erdős területekre, míg más elephantidaek voltak a földgazdálkodók, a zavarrendszer, amely a világ szavannáit nyílt erdőként vagy bozótos prériként tartotta fenn. Az elefántok segítettek létrehozni azt a tájat, amelyet a modern ember ösztönösen a bőséggel és a jóléttel társít. Ez egy golfpályaszerű táj. A szavannák a növény- és állatvilág közösségei, a biom, amely a legszélesebb választékot és a legnagyobb mennyiségű, az emberi táplálékként felhasználható fajt képes biztosítani. A szavanna rendszerekben a fogyasztók számára több fotoszintéz áll rendelkezésre, ami az egyik oka annak, hogy a szavannák több emlőst tartanak el, mint bármely más biom. Ha valaha is létezett egyértelmű határvonal az idők sorának között, akkor az ember előtti és utáni világ között kellett volna meghúzni a határvonalat. Az emberek a szavannán születtek, és vadászó gyűjtögetőként valóban ott szaporodtak. Régészeti bizonyítékok kimutatták, hogy mindenhol, ahová az emberek jártak, 1000 éven belül, miután új területre léptek, a megafauna hirtelen kihalt. A vadászati nyomás, az élőhelyek terjeszkedése és esetleg a betegségek miatt, mindenhol, ahová a modern Homo sapiens járt, a vadon élő állatok hatalmas csordái véletlenül eltűntek. Valószínűleg a megafauna kihalása okozta, hogy az emberek egy évig a vadtönkebogár vagy teoszinte, a búza és a kukorica őseinek foltja mellett éltek. Egyik év a másikat követte. A vadgabona föld magjait megmentették, máshol vetették el, és több gabonát termesztettek. Több gabona több élemet, ami több energiát és nagyobb családokat jelentett, ami hamarosan több szájat jelentett, ami több gabonát tett szükségessé, ami pedig több földirtását és felégetését tette szükségessé, elpusztítva a körülöttük lévő élőhelyeket, hogy a csupasz talaj feltárulhasson a magok befogadására. Az élőhelyek elpusztításának stratégiája, amelynek célja az egynyári gabonafélék termesztése, geometrikus népesség növekedéshez vezetett,
ami további élőhely pusztuláshoz és végül a társadalom összeomlásához vezetett minden alkalommal, amikor alkalmazták. Talán itt az ideje egy másik stratégia alkalmazásának. A szavanna biom számosokból kifolyólag a leggazdagabb állatvilág. Valószínűleg a legfontosabb oké a mély, textúrált szerkezete, ahol a növények képesek elnyelni a gázokat a légkör vastag rétegéből, és maximalizálják a napnak kitett felületet. A legmagasabb, több mint 100 méter magasra nyúló fáktól a legkisebb talajlakó növényig az egész biom napfényben fürdik. A napfény a mezőgazdasági rendszerek végső energiaforrása, a növények pedig csupán a tárolt napfény tartályai. A gazdák és a farmerek valójában a napenergia gyűjtéssel foglalkoznak. Vannak, akik növényeket termesztenek, amelyek a napot szénhidrátok, fehérjék és olajok előállítására használják. Mások a növényekben tárolt napenergiát állatokkal etetik, ahol annak egy részét az állati anyag cserében használják fel, egy részét pedig az emberek által fogyasztott állati termékek kialakítják. Mivel a gazdák és a farmerek a napenergia begyűjtésével foglalkoznak, nem lenne logikusabb olyan rendszereket használni, amelyek a lehető legnagyobb felülettel rendelkeznek, hogy a lehető legtöbb napfényt begyűjthessék. Íme egy bemutató ennek a pontnak a magyarázatára. Fogj egy papírlapot, és fektesd laposan az asztalra. Nem számít, mekkora a papírlap, ebben a gyakorlatban tegyük fel, hogy a felülete egy hold. Emlékeztetőül, hogy mekkora egy hold, körülbelül 43.520 négyzetláb. Ez egy nagy négyzet lenne, mindkét oldalán valamivel több, mint 208 láb. Összehasonlításképpen, egy futballpálya, a pályavégi zónákat nem számítva, valamivel nagyobb, mint egy hold. Ha például egy holdat, vagy hektárt azok számára, akik nem Myanmarban vagy az Egyesült Államokban élnek, mivel ezek az egyetlen országok a bolygón, ahol a földterületet holdban mérik, szójababot ültetnél, akkor lenne egy napkollektorod, amelynek egy hold, vagy hektár, napnak kitett felülete lenne. A szójabab ritkán nő 2,5 lábnál magasabbra, így a gyakorlatunk szempontjából lényegében a szójabab termesztőnek egy hold, vagy hektár, napnak kitett felülete van. Most vegyél egy másik, az elsővel megegyező méretű papírlapot, és hajtsd félbe, így egy sátor alakú összehajtott papírlapot kapsz. Helyezd ezt a háromszög alakú alakzatot az első papírlapra. Most vegyél egy másik négyzet alakú papírlapot, és tedd ugyanezt, most pedig egy harmadikat. Ügyelj arra, hogy a hajtogatott papír alapjai az eredeti egyholdas, vagy hektáros papírlapon maradjanak. Amit most tettél, azaz, hogy bemutattad, mit tesz egy háromdimenziós szerkezet a napnak kitett fotoszintetikus felülettel. Már egy kis megemelt szerkezet létrehozásával is jól láthatod, hogy ugyanazon az eredeti egyholdas földterületen most 3 hold, vagy hektár, napnak kitett felületed van. Ha minden tényező egyenlő lenne, és nem az, de ezzel később foglalkozunk, akkor most 3-szor akkora lenne a fotoszintetikus potenciálod, mint egy szójabab földön. Mivel ezt a kis gyakorlatot csináljuk, menjünk egy kicsit tovább. Hajts félbe egy négyzet alakú papírlapot, majd hajtsd újra félbe. Most van egy kisebb, sátor alakú papírlapod. A felülete, ha a példánknál maradunk, hold vagy hektár. Fogd ezt a kis háromszöget, és csúsztasd az egyik nagyobb háromszög alá az eredeti alappapíron, előtted. Ismételd meg ezt még 2-szer, hogy minden nagy papírsátor alatt egy kis papírsátor legyen. Ha összeadod az összes papírsátrat felületét, akkor azt fogod látni, hogy a létrehozott felület 4 hold, hektár. Ez 4,5-szerese egy szójabab föld fotoszintetikus potenciáljának. De várj, valószínűleg arra gondolsz, hogy a háromszögek közül 3 a nagyobbak alatt van. Az alattuk lévők árnyékban vannak. Igen, árnyékban vannak. De a különböző növények képesek különböző fényintenzitásban boldogulni. A legtöbb egynyári növény csak teljes napsütésben fejlődik. Ha kukoricát ültetsz az erdő árnyékába, egyáltalán nem fog jól fejlődni. Sok élelmi célú szavanna növény azonban a mérsékelt vagy erős árnyékban való élethez alkalmazkodott. A természet így van megtervezve. A kis papírmodellünk csak 2 réteget mutat,
De a természetbe a rétegződés messze túlmutat ezen, amivel később részletesen foglalkozunk. A rétegek esetében ez a megnövekedett felület további előnyökkel is jár. Nem csak a napsugárzásnak kitett felületet növeli drámaian, hanem a légkörnek kitett felületet is. Ez azt jelenti, hogy több levegőt vesz fel a növény, több széndioxidot von el a levegőből, és több oxigént juttat vissza. Január Baptist van Helmont flamand kémikus 1643-tól kezdve végzett egy kísérletet, amelyről sokan tanultunk az általános iskolai természettudomány órán. Az év tavaszán van Helmont egy nagy virágládát gondosan kimért mennyiségű földdel töltött meg, és egy fűzfaveszőt ültetett bele. 5 éven át gondozta a fát, bőségesen öntözve. Az idő elteltével eltávolította a fát gyökereivel együtt, és lemérte. Közel 75 kilogrammot nyomott. Szinte mindenki meglepetésére a föld súlya ugyanannyi volt, mint eredetileg. Van Helmont magyarázatot keresve azt az elméletet állította fel, hogy az 5 éves fűzfát alkotó anyagnak a hozzáadott vízből kellett származnia. Későbbi kísérletek azonban kimutatták, hogy a fa testének nagy része a légkörből származik. Egy növény tömegének nagy részét a levegő alkotja. A növény testének fő szerkezeti anyagai, a lignin és a cellulóz szénből, hidrogénből és oxigénből állnak, amelyek mind a levegőből származnak, és nem a talajból. Minél nagyobb felület van kitéve a légkörnek, annál több légkört tud a növény beszívni a testébe, és felhasználható termékekké alakítani. Minél nagyobb a légkörnek kitett felület, annál több táplálék áll rendelkezésre az emberek és az állatok számára egyaránt. A szavanna biom rendelkezik a bolygó bármely biomja közül a legnagyobb és legmélyebb napgyűjtő felülettel, amely ki van téve a napfénynek és a légkörnek. A megnövekedett növényi felület további előnye, hogy több növényi felület van kitéve az esőnek. Amikor esik az eső, bizonyos mennyiségű csapadékra van szükség ahhoz, hogy a levelek és ágak felülete benedvesedjen. Ezt a növényi felület nedvesítését intercepciónak nevezik. Becslések szerint fél hüvelyknyi eső szükséges ahhoz, hogy egy közepes méretű fa felülete benedvesedjen. Mindannyian megtapasztalhatjuk ezt, ha egy fa alatt állunk az esőben. Amikor elkezdődik az eső, egy közeli fa alá menekülünk fedezékbe. Leszámítva egy véletlenszerű esőcseppet, amely valahogyan sikerül elkerülnie az összes levelet, miközben lezuhan, szárazak maradunk. A fa levelei és ágai felfogják az esőt. Úgy tűnik azonban, ez csak egy ideig működik, mert amint a levelek és az ágak teljesen nedvesek, az eső elkezd finoman csöpögni, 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 csöpögni a fejünkre. Az eső lágyan csöpög a fa alatt, ami egy újabb előny ennek a háromdimenziós szerkezetnek. A másik véglet egy özönvízszerű vízmosó dübörgő ereje pontosan ezt teszi, vízmosásokat hoz létre. Az esőcseppek mezőgazdasági földekre gyakorolt közvetlen dübörgő hatása miatt a felszíni talajrészecskék összekeverednek az esővel. A sáros patakok kanyarognak lefelé, gyorsulnak, és egyre több földet vesznek fel menet közben. A sáros Mississippiben található sár nagy része a mezőgazdasági termőtalajunkból származik, amely lefelé gördül, és tápanyag terhelésével hozzájárul a mexikói öbölhöz. Ahogy a földek az eső után száradni kezdenek, az első részecskék, amelyek kiülepednek a vízből, a legdurvább, legnehezebb részecskék. Ezután fokozatosan könnyebb és könnyebb talajrészecskék ülepednek le, míg végül a legfinomabb, legkisebb részecskék ülepednek le, és vékony agyagréteggel vonják be a talaj felszínét. Mint a tortamáza, ez a vékony agyagréteg lezárja a légcsatornákat az alatta lévő talajban. Amikor visszatér a napsütés, ezt az agyagréteget cserébe keményre égeti, biztosítva, hogy a következő eső egy parkolóhoz hasonló áthatolhatatlan talajfelszínnel találkozon, majd a víz ismét a tengerbe zúduljon. Az ökoszisztéma sűrű, háromdimenziós szerkezetének köszönhetően a csapadék feltartóztatásra kerül. Az átfolyó eső, amely csöpögni kezd és eláztat, amint a fa alatt állsz, gyengéden hullik, és nem egy mezőgazdasági terület keményre süllyesztett, járdaszerű agyagra, hanem buja, zöld növényzetre és a fák alatt túl sokáig időző szerelmesekre. A zöld növényzet és az emberek viszont felfogják a rájuk esőt,
amely gyengéden lefolyik az alatta lévő puha, morzsalékos, porózus talajba. A fa alatti talaj gazdag szerves anyagokban, és hemzseg a hidrofil, vízkedvelő, élő lényektől, amelyek gyorsan beépítik a vizet szöveteikbe. Az erdő talaján eső után megjelenő gombák látható bizonyítéka ennek a nedvesedési folyamatnak. A gombák, és sok más élőlény, szárazon és szunnyadó állapotban várják az esőt, majd nedves dicsőségükben előtörnek, tele az újonnan lehullott esővel. A fa szerkezete nem csak az esővizet gyűjti össze, hanem télen a havat és a jeget is, és a ködöt is elszívja a légkörből, nagyjából ugyanúgy, ahogy a korallok és a kagylók a körülöttük áramló tengervízből a tápanyagokat. Ez több mint puszta összehasonlítás, és tényszerűen igaz és mérhető, hogy a növények a légkör tengerében léteznek, és közvetlenül onnan szívják el a nedvességet és a tápanyagokat. A növények annyira jól gyűjtik a nedvességet a légkörből, hogy vannak olyan fásszárú növényi közösségek, amelyek szinte teljes éves vízellátásukat a leveleiken és száraikon megkötött ködből nyerik. Amikor a New Forest Farm gesztenye polikultúrái között sétálok, és látom a párától nedves leveleket, amelyek értékes ékszereiket a földre csöpögtetik, és vízsugarakat eresztenek le a kéreg repedésein, nem tudok nem Luke Skywalker Owen nagybátyjára gondolni az eredeti Star Wars filmből, aki egy nedvességgazdálkodó volt. Gondoljunk csak bele, mit tehetett volna néhány fásszárú növényel és azok háromdimenziós szerkezetével, hogy közvetlenül a levegőből vonja ki a nedvességet. Nemrég újra olvastam egy kötetet, amelyet a néhai Harles Walters, az Acres alapítója írt, és amelynek címe, a legnagyobb találmány, ganásztőrbogarak és egy tehenés profitja. Sokak számára ez egy homályos kötetnek tűnhet, és bevallom, első pillantásra kissé cseppet sem voltam lenyűgözve. Azonban érdemes egy percre megállni, és elgondolkodni azon, milyen erőteljes jelentőséggel bírhat ez az egyszerű bogár, majd elkezdeni gondolkodni azon az életrétegein, amelyek a földön nyüzsögtek, mielőtt a modern ember bikaként futott át a porcelánbolton a földi ökoszisztémákon, túltermelve vagy elpusztítva az állat- és növénypopulációk egészét. Az utolsó jégkorszak vége volt az, amikor az emberek először érkeztek Észak-Amerikába, és egy hihetetlenül bonyolult élettel teli földet találtak, ahol minden részletre odafigyeltek, beleértve azokat az életformákat is, amelyek az ürülék újrahasznosítására és lebontására törekedtek. Amikor az emberek megérkeztek Amerikába, egy kontinenszerte tömeges kihalás kezdődött, amely a megafauna nagy részét is érintette. Ezek az állatok korábban soha nem találkoztak emberrel, és nem voltak képesek alkalmazkodni a rájuk nehezedő vadászati nyomáshoz. Amikor a masztodon kihalt, egy egész élőlénylánc is kihalt, beleértve a masztodontól függő parazitákat és a masztodon szőrét fészkelő madarakat. Az olyan madarak, mint a barna fejű harapós és az észak-amerikai vízi orrszarvú, igen, létezett ilyen állat, szimbiózisban éltek a masztodonnal, táplálkoztak, menedéket és figyelmeztetéseket nyújtottak egymásnak a veszélyre. A számos élő kapcsolat között még a bogarak is szerepelhettek, amelyek a masztodon és az orrszarvú ürülékét használták táplálékként és utódnevelésre. Ez a mély, összekapcsolódó sokféleség hozta létre az egész bolygó legmélyebb és legtermékenyebb talajait, az Egyesült Államok középnyugati részének éléskamráit, Észak-Amerika mérsékelt égövi, pártás elefánt szavannáit. Ugyanez a sokféleség biztosította a rendszer stabilitását. Ha egy kártevő vagy betegség a rendszer egy részén korlátozó tényezővé vált, a rendszer más részei továbbra is egészségesek és egészek maradtak. Évezredeken át a populációk a sokféleség táncában dagadtak, az élet táplálta az életet, és mindez tovább fokozta az egész ökoszisztéma egészségét. Ez a sokszínűség, az összekapcsoltság és az elkötelezettség a rendszer további egészségének javítása iránt hiányzik a mai mezőgazdasági tájból, és ezeket a hiányzó elemeket kell újjáépítenünk. A helyreállító mezőgazdaság küldetése és célja, hogy ezeket a problémákat az egészséges, épp, változatos és egyre növekvő ökoszisztémák újjáépítésével kezelje, amelyek élelmet,
üzemanyagot, gyógyszert és rostot biztosítanak az emberiség és minden földi faj számára. A tölgyfa szavanna modellünkben minden fásszárú növényfaj, gesztenye, alma, mogyoró, málna, ribizli, szőlő, gombák és egyebek egy meghatározott helyet foglal el a rendszer térbeli szerkezetében. Legyen szó magas vagy alacsony fekvésű növényről, napfény vagy árnyéktűrő, önellátó vagy indás, minden fajnak szüksége van mások támogatására. A prónus nemzetségnek vannak olyan formái, amelyek képesek különböző helyeket elfoglalni, a fekete cseresznye képes elfoglalni a fedőréteget vagy a lombkorona szintet, míg a bokor cseresznye és a parti szilva a napfényt kedvelő cserjeszintet foglalja el. Az ilyen ökológiai helyeket meglehetősen könnyű megfigyelni. Az időbeni ökológiai helyeket már nem olyan könnyű megfigyelni. A korábban említett tulipánok és narciszok, a tavaszi efemer növények, amelyeket díszhagyma és liliom követ, a százszor szépek, a barna szemű susánok, az Anna királynő csipke és végül az őszi aranyvessző és az őszi rózsa nem annyira térbeli helyeket foglalnak el, hanem időbeni helyeket egyetlen évszakon belül. Az időbeli fülkék felismerése egy kicsit nehezebb, de amikor elkezdjük jobban megérteni a biorégiónkban zajló szukcessziót, elkezdjük felismerni, hogy egyes időbeli fülkék több ezer év alatt alakulnak ki. Könnyebb megválaszolni a kérdést, milyen diótermőfa élhet Missouriban, és foglalhatja el a 30 méter magas réteget, mint azt gondolni, milyen növény fogja elfoglalni a július közepi időszakot 120 év múlva. A rendelkezésre álló réspiacok átgondolása még nagyobb kihívást jelenthet, ha a tér és idő kalkulusába belefoglaljuk azokat a lényeket, amelyek mozognak. Az egyik oka annak, hogy kevesebb embernek van tapasztalata az állati polikultúrákkal, az, hogy ezek szinte folyamatosan változnak mind térben, mind időben számos tényező hatására. Még a világ legbelvárosibb helyén is él ott polikultúra állatokból. Az esetek többségében azonban nem láthatjuk őket egyszerre, ugyanazon a helyen, egyszerre. Ez azért van, mert az állatok, ha magukra hagyatkoznak, oda költöznek, ahol a legtöbb vagy legmagasabb minőségű ételt találják abból, amit éppen esznek. Ha az ételük vagy italuk nincs ott, ahol vannak, vagy ha a takarmány jobb valahol máshol, akkor egyszerűen sétálnak, futnak, ügetnek, ugrálnak, totyognak, repülnek vagy csúszkálnak arra. Egy másik oké, amiért sokan nem ismerik az állati polikultúrákat, az az, hogy csak azokat az állatokat látják, amelyek egy adott időpontban egyetlen résben élnek. Általában nem látni gyümölcsevő madarakat egy McDonald's parkolójában, vagy nagy legelőket. A gyümölcsfák és a bujadzöldfű hiánya ezt egyértelműen bizonyítja. A parkoló ellenséges terület egy gyűr vagy tehén számára. Pulykakeselyűt általában nem látunk, ha csak nincsenek elhullott állatok a közelben, vagy elhullott állatokat keresnek, és halássast sem, ha csak nincs nagy mennyiségű édes víz, ahonnan halat lehet fogni. Az állatok oda költöznek, ahol a legjobb az élet. A helyreállító mezőgazdasági rendszerek figyelembe veszik a térbeli réseket és az időbeli ütemterveket. A helyreállító mezőgazdaságban az állatokra vonatkozó időbeli megfontolások nem csak a növényi rendszerek egyetlen évszak alatti változásait veszik figyelembe, hanem a rendszer évek során bekövetkező változásait is. Valójában a helyreállító mezőgazdaság a dinamikus stabilitásról és az időbeli ökológiai változásról szól. Egy év, több száz és több ezer év leforgása alatt a helyreállító mezőgazdaság egy életképes ökológiai rendszer létrehozásának folyamata, amely természetes mintákon és kapcsolatokon alapul, és velő, és amely alapvető élelmiszereket, üzemanyagokat, gyógyszereket és rostokat termel az emberek számára. Miközben egyre több elérhető piaci rést biztosít a vadon élő és házi állatok számára. Mielőtt tovább mennénk az időben, foglalkozunk a vegetáriánus-vegán étrenddel és az állatokkal a helyreállító mezőgazdasági rendszerekben. Teljesen lehetséges, hogy valaki helyreállító mezőgazdasággal foglalkozon anélkül, hogy elhullott állatok tetemét egye meg. Az is teljesen lehetséges, hogy valaki helyreállító mezőgazdasággal foglalkozon anélkül, hogy pásztor, tejelőlány vagy akár lúdtenyésztő lenne.
A háziasított állatok hihetetlenül hasznos eszközök az évelő polikultúrás rendszere kezelésében. A gyomírtás és a kártevőirtás előnyeivel egyidejűleg a háziasított állatok élelmet, ruházatot és egyéb anyagokat, kiegészítő jövedelmet és legfőképpen trágyázási szolgáltatásokat nyújtanak az embereknek. De még így sem feltétlenül szükségesek a háziasított állatok. Azonban lehetetlen helyreállító mezőgazdasággal, vagy bármilyen mezőgazdasági tevékenységgel foglalkozni számtalan állat segítségének igénybevétele nélkül. A földbolygó egy élő, lüktető, lélegző, mászó, szaporodó, kakilt és pisilős hely. Az állatok sokasága, a legkisebb mikroszkopikus talajlakó élőlényektől a legnagyobb tengeri emlősökig, természetes, normális része ennek a bolygónak. Valójában az egészséges állatpopulációk jelenléte azt jelzi, hogy egy régió élénk és egészséges lakóhely. A levegő, amit belélegzünk, a növények és állatok aktív kölcsönhatásának eredménye. A talaj, amelyben a növények nőnek, ugyanilyen. Még egy retket sem lehet termeszteni anélkül, hogy az állatok valamilyen módon ne vesznek részt benne. Az állatok a bolygónk életének részét képezik, és akár csak mi, ők is megszületnek és meghalnak. Valójában ahhoz, hogy az Egyesült Államokban a jelen sorok írásakor a 7 millió hektárnyi bioszójababot termeszthessék, rengeteg állatot kellett kiszorítani természetes elterjedési területéről, és élőhelyüket el kellett pusztítani. A természetes elterjedési területüket ezután fel kellett szántani, vagy a növényzetet szántó földi műveléssel kiirtani, az állatokat pedig kiirtani, amikor megpróbáltak visszatérni. Hagyományosan ez történt az országszerte közel 80 millió hektárnyi szójabab területen. Az egynyári növénytermesztés a meglévő, működő, állatokat támogató ökológiákat veszi alapul, és elpusztítja azokat, hogy korlátozott számú, ember által támogatott növényt, például szójababot termeszthessen. A szójabab felelős az állatok élőhelyének pusztulásáért, így ha egy nem állati eredetű étrend egynyári növényeken alapul, akkor valójában állatokat pusztít el. A helyreállító mezőgazdaságban az évelő növények visszaállnak. Az állatoknak, vadon élőknek és házi állatoknak most már van hol élniük. A helyreállító mezőgazdaságban számos ökológiai fülke jön létre, amelyeket az állatok kolonizálhatnak és kolonizálnak is. Egy szójaföldön nincsenek állandó fülkék az állatok számára. Az egynyári mezőgazdaság ellenséges az állatokkal szemben. Néhány rövid hétig késő ősszel vagy kora télen néhány szarvas és varjú összegyűjthet egy kis kiszórt szójababot, de nincsenek állandó állatpopulációk, amelyek egy-egy nyári növényföldön megtelepedhetnének. Egy helyreállító mezőgazdasági rendszerben 30 métertől egészen a talajszintig, és az alatta, réseket terveznek a helyreállítás felé vezető út mentén. Azok a réseket, amelyek egy kukorica vagy szójaföldön nem léteznek, mostantól elérhetővé válnak az állatok számára. Akár eszel húst, akár nem, egy helyreállító mezőgazdasági telepítés több állat számára teremt réseket, mint bármely egynyári növénytermesztő mező. Azok számára, akik úgy döntenek, hogy nem esznek húst, és egyidejűleg új állati élőhelyet teremtenek, az egynyári növényeket évelő alapvető élelmiszerekkel kell helyettesíteniük. A vegánok számára a gesztenye és a mogyoró a helyreállító mezőgazdaság egyik válasza a kukoricára és a babra. Az évelő alapvető élelmiszernövények megvásárlásával a vegánok gazdaságilag ösztönözhetik a helyreállító mezőgazdasági rendszerek telepítését. Azok számára, akik tudatosan választják az állatok beépítését a helyreállító mezőgazdasági rendszerükbe, ez a fejezet inkább kiindulópont lesz, mint végleges értekezés. A rotációs és a legelőgazdálkodással foglalkozó könyvek bőségesen léteznek, és ezekből érdemes megtudni az állatállomány és a legelő kezelésének részleteit. Ez a könyv egy olyan keretrendszert kíván meghatározni, amelyet alapvető vázlatként használhatunk. A részleteket az egyes legeltetőknek kell kidolgozniuk a helyszín, az elérhető piacok és a személyes preferenciák alapján, a cél pedig az állatfajok polikultúrájának létrehozása, amely gyomírtást,
termékenységet és bizonyos fokú kártevőirtást biztosít a fásszárú növénytermesztő rendszer számára, valamint további jövedelmet és természetesen élelmiszert. A helyreállító mezőgazdaságban alkalmazott állati polikultúrák gondosan megtervezett vezetőkövető, tömegesen gazdálkodó, erdőlegelős legeltetési rendszerek létrehozását jelentik. A vezetőkövető legeltetési rendszerekben az egyik állatfajtát először a karámba engedik. Miután megette a kedvenc táplálékát az első karámban, átteszik a következő karámba, és a következő állatfajtát oda engedik be, ahol az első nemrég szabadult ki. A vezetőkövető rendszerek képesek túlszárnyalni a többi legeltetési rendszert az állatok teljes újjarapodása szempontjából, mivel minden állat először az optimális táplálékát fogyaszthatja el. Viszont minden állat először a kedvenc takarmányát eszi meg. Amikor ez megtörtént, átteszik a következő karámba, és a következő állatállományt engedik be az üres karámba. A legelőnek elegendő regenerálódási időt biztosítanak, mielőtt az eredetileg legelő állat visszatér az eredeti karámba. Az erdőlegelő, egy hivatalos agrárerdészeti gyakorlat, az állattenyésztés és a fásszárú növények szándékos kombinálása. Ez a takarmányrendszer és a fásszárú növények szándékos és intenzív kezelése. Az erdőlegelő nem azt jelenti, hogy szabadon engedjük az állatokat legelni az erdőben, intenzíven kezel egy nyitott lombkoronájú fa és takarmánynövényrendszert. A könyvben leírt helyreállító mezőgazdasági rendszer egy diverzitási hiperhajtáson működő erdőlegelő rendszer, amelynek célja a napenergia optimális hozama hektáronként, miközben a termőhelyi feltételeket is javítja. Ez a fajta legeltetés a természetes szavannákon legelő állatok megfigyeléseiből meríti modelljét. A ma elérhető legjobb példák az állati polikultúrás legeltetésre Afrika Serengeti vidékén találhatók. A vadonban a legelésző állatok csordái ragadozók, oroszlánok, leopárdok, gepárdok, sakálok, hiénák, vadkutyák és mások táplálékául szolgálnak. A ragadozók nyomása miatt a legelésző zsákmányállatok szoros csoportokba tömörülnek, viszonylag gyorsan csak a kedvenc táplálékukon legelnek, majd a vízre és a zöldebb legelőkre vándorolnak. A legelésző állatok taposása bekeveri a trágyájukat a talajba, és patanyomgödröket hoz létre, amelyek miniatűr madgyűjtő medencékként és miniatűr vízgyűjtő zsebekként működnek. Miután egy sor legelésző állat áthalad egy területen, kevés táplálékuk marad, amíg a gyep újra nem nő. Csupán annyit kell tennünk, hogy elkezdjük kutatni a serengeti legelő állat ökológiáját, és a kapcsolatok összetett hálója nyilvánvalóvá válik. Nem kell mindenkinek vadvédelmi ökológusnak lennie ahhoz, hogy működőképes, többfajú legeltetési rendszert hozzunk létre. Ez valójában elég egyszerű. Azonban alapvető ismeretekkel kell rendelkeznünk az állomány sűrűségről és a legelő gazdálkodásról. Állomásarányok. Mindenki, aki legelőnél, látott már olyan legelőt, ahol túl sok állat van. Egyszerűen fogalmazva, az állatok minden egyes falat zöldet megesznek, még a legközelebbi levágott golfpálya grálna is bujának nem tűnik. Miután leették a legelőt erre a szintre, nincs elég takarmány az állatoknak, és egészségük, táplálkozásuk romlik. A talajtömörödés problémává válik, mert már nincs gyökér, amely csatornákat fúrhatna a víznek, hogy leszivárogjon, vagy rostos szenet adjon a talajhoz. Az állatok túllegeltetése a földromlás és az elsivatagosodás egyik legnagyobb oka globális szinten. A túllegeltetésből eredő leromlást az állatok bezárásával kapcsolatos műveletek hívei propaganda eszközként használják, hogy kiküszöböljék a kis legeltetőket vagy farmereket, mint versenytársakat az élelmiszerpiacokon. A helyreállító mezőgazdaság gyakorlóiként különösen tisztában kell lennünk a sok körben létező túllegeltetés ellenes elfogultsággal, mert célunk a föld növényállatrendszer egészségének és vitalitásának helyreállítása, nem pedig a leromlás. Azzal, hogy megfigyelőek vagyunk, és gondosan kezeljük legeltetési szokásainkat, biztosítani tudjuk ezt. Ha egy legelőn túl sok állatot tartunk, és nem forgatjuk át őket egy új legelőre, az biztos út a romláshoz.
Ennek ellenére a legelők túlnépesítése túllegeltetéséhez is vezethet. Ez ellentmondásosnak tűnhet, de valójában lehetséges. Nem messze Ashley házától, a délnyugat-Wisconsin-i régióban, és közvetlenül a vegyszeres kukoricatábla sarkán található egy tanúsított biogazdálkodást folytató, fűvel táplált marhahús tenyésztő farmja. Ez a marhatenyésztő nagyon aggódik az emberi hatások mértéke miatt a bolygóra, és biztosítani akarja, hogy a saját személyes lábnyoma kicsi legyen. Egy nagyon kicsi, a tulajdonos által épített, elektromos hálózatról leválasztott faházban él, és annyi olyan dolgot csinál, amit a fenntarthatósági kultúra szeretne a tömegek számára ösztönözni. A kis lábnyom iránti aggodalma annyira mélyen gyökerezik az etikájában, hogy határozottan ellenzi a túllegeltetés. 13 hektáros legelőjén összesen 3 marha bőre van. A legelő nincs felosztva karámokra a rotációhoz, és az állatok szabadon barangolhatnak a 13 hektáron bárhová táplálékért. A legtöbb hivatkozás, amit olvasott, azt állítja, hogy 13 hektár körülbelül 13 szarvasmarhát tud eltartani túllegeltetés nélkül, de tudja, hogy ez téves. Tudja, hogy 13 tehén súlyosan túllegeltetne 13 hektárt, és a világ végéhez vezetne, ha mindenki ilyen ütemben legelne, mert nap mint nap szembesül azzal a ténnyel, hogy 3 szarvasmarhája túllegelteti ugyanazt a 13 hektáros területet. Ha 3 szarvasmarha képes túllegeltetni 13 hektárt, akkor 13 szarvasmarha 13 hektáron a következő Szahara sivatagot okozná, és mindannyiunkat elfújna a szél. 3 szarvasmarhája valóban túllegelteti a 13 holdas területet. Megfigyelése helyes. Ez azonban inkább a rossz gazdálkodási gyakorlatnak, mint a túl sok szarvasmarhának köszönhető. 3 húsmarhája 13 holdas birtokon reggel felébred, és nekivág a legelési napjának. Megeszik az első falatot kedvenc takarmányukból, majd tovább lépnek a következő kedvenc falatra. A kevésbé ízletes takarmány megetetlenül marad, akárcsak az ízetlen és káros gyomok. Ahogy az évszak előre halad, a szarvasmarhák csak a kedvenc takarmányukat eszik, míg a nem kívánatos takarmány, mint például a bogáncs, erősebbé, fásabbá és kevésbé ízletessé válik, és ami a legfontosabb, magot hoz. Hamarosan 1 millió bogáncs lesz a 3 helyett, és nem sokkal később egy csupaszra nyírt fűből álló legelő nyílik az ősi bojtorján és parlagfű erdő között. Azzal, hogy megengedi a szarvasmarháknak, hogy csak a kedvenc takarmányukat egyék, és nem távolítja el az ízetlen növényeket, 3 szarvasmarha sikerült elpusztítani a 13 holdnyi gazdag, bőséges legelőt. Így bebizonyította magának, hogy a túllegeltetés áttok a földön, és hogy jövőre úgy dönthet, hogy kevesebb szarvasmarhát tart. Akár úgy dönt, hogy kevesebb szarvasmarhát tart, akár nem, hamarosan kénytelen lesz kevesebb szarvasmarhát tartani, mert nagyon kevés takarmány marad azon a 13 hektáron, amit megehetnének. A túlszaporodás leromolhatja a legelőket azáltal, hogy több élőnövényi anyagot távolít el, mint amennyi a következő legeltetési kör előtt regenerálódni tud. A túlszaporodás leromolhatja a legelőket, ha nem kaszálják befejezőleg vagy más állatokkal legeltetik őket, hogy megakadályozzák a nem kívánatos növények elszaporodását és maghozását. Erre különösen jók a juhok. Több durvább növényzetet esznek, mint a szarvasmarhák, és ezen is boldogulnak. Ők az állati polikultúra befejező kaszálói. A juhok számának ökölszabálya, hogy ugyanannyi juh legyen, mint ahány szarvasmarha. Egy legelő természetesen több juhot tart el, mint 1 hektáronként, de mire egy tehén és borjú, 2 sertés és 2 pulyka átmegy a legelőn, az nem ugyanaz, mint egy friss legelő. Bár a legelő kevesebb juhot tart el hektáronként, ha más állatokkal forog, mintha csak juhokat nevelnének, az állatok teljes száma és az állati biomasszává alakított rendelkezésre álló takarmány teljes mennyisége nagyobb, mint egy fajos rendszerben. Hogy bemutassam, milyen egyszerű ez, először az egyik legegyszerűbb vezető-követő rendszerről fogok beszélni, olyan állatokról, amelyek a legtöbbünk számára ismerősek. Ezek az állatok a szarvasmarhák. Marha.
A legegyszerűbb és legtöbbet kutatott vezető-követő rendszer az, amelyben csak szarvasmarhákat használnak. A rendszert az első harapás elmélete szerint irányítják. A szarvasmarhák a legtáplálóbb legelő tetejéről legelnek, igényeiknek megfelelően. Ezután tovább lépnek a következő első harapásra, és így tovább, amíg az összes kedvenc legelőjüket meg nem harapták. Ezután visszamennek a legelőre, és a következő harapást lefelé veszik a száron, egyre kevésbé tápláló takarmányba. A legegyszerűbb vezető-követő rendszerben a fiatal borjakat viszik először a legelőre. Nekik van a legnagyobb tápanyagigényük az összes tehénél egy szakaszában, és a legjobb legelő falatokat fogyasztják. Miután a borjak először legelték a legelőt, és mielőtt elkezdenének áttérni a második harapás szakaszára, friss legelőre viszik őket, ahol továbbra is a legélesztőbb és legtáplálóbb takarmányt legelhetik. A tejelő teheneket ezután arra a legelőre viszik, ahonnan a borjak elhagyták. Az ilyen egyszerű rendszerekről kimutatták, hogy növelik a borjak ösztömeggyarapodását, és nem csökkentik a tehenek tejhozamát. A rendszer még tovább finomítható. Egy ideális helyreállító mezőgazdasági legeltetési rendszer egy többfajú, csőcselékből álló, vezető-követő rendszer lenne, amely a szarvasmarhákkal kezdődik. A borjakat lehet először legeltetni. Ezután a teheneket termelésük alapján két osztályba lehet sorolni. A legnehezebb tejet termelők a borjak mögé, majd a könnyebb tejet termelők a nehéz tejet termelők mögé kerülhetnek a legelőre. A szárazon álló tehenek követhetik őket. Egy ilyen vezető-követő rendszerrel a borjak megkapják az összes legtápláló belső falatot, a tehenek pedig a második és az azt követő falatokat. Ez a legeltetési rendszer igazodik a legelő növekedéséhez. A legelőn az első falatok a rendelkezésre álló takarmány legkisebb részét jelentik. Ez jól illeszkedik a borja kisméretéhez és magas tápanyagigényéhez. Az idősebb teheneknek több tömeges és száraz anyagtartalmú étrendre van szükségük, és pontosan ez áll a mi rendelkezésre, miután a vezető tehenek áthaladnak. Az érett, szárazon álló tehenek, amelyek csak száraz szénán is képesek jól boldogulnak a vezető tehenek által hátrahagyott durva takarmánnyal is. Egy ideális helyreállító mezőgazdasági legeltetési rendszer egy csőcselékkel teli, vezető-követő rendszer lenne, amely szarvasmarhákkal kezdődik. Sertések. Miután a szarvasmarhák végighaladtak a rendszeren, eljött az ideje a sertések betelepítésének. A sertések természetesen az egyik legszélesebb körben mindenevő állatállomány. Magukra hagyva elég sok zöld takarmányt legelnek, de inkább a földben túrnak, hogy lárvákat, gilisztákat és növényi gyökereket egyenek. Szezonban elejtett gyümölcsöket és dióféléket esznek, és ismert, hogy kígyókat, rágcsálókat és földön fészkelő madarakat ásnak és esznek. A sertések szántó viselkedése a megfelelő helyen és a megfelelő időben alkalmazható, amikor a gazdák meg akarják bolygatni a talajt, hogy új termést vessenek. Néhány vezető-követő gazda először a szarvasmarháit legelteti, majd a sertéseket követi, amelyeknek megengedik, hogy felszántsák a földet, és addig egyenek növényeket és gyökereket, amíg egy sem marad. A gazda ezután követi a sertéseket, és egy kis gabonanövényt vagy előnyben részesített legelőt vet, amikor a tehenek visszatérnek a forgatásra. Minden sertés élvezi a földben túrtást erős, mégis érzékeny orrával, és valóban öröm nézni, ahogy egy sertés felemeli a fejét a lelkes földdel való szimatolásból egészen a szemöldökéig. Egyes sertésfajták azonban kevésbé gyökereznek, mint mások, és jobban fejlődnek a legelőn. Egy mélyreható vita arról, hogy mely sertésfajták fejlődnek a legjobban a legelőn, soha véget nem érő lenne, és annyi igaz hívőt sértene, mint amennyire másokat felvilágosítana. Tehát ahelyett, hogy túl sok részletet vitatnék meg, csak röviden megemlítek néhányat. Egy évelő, helyreállító mezőgazdasági rendszerben az egészséges legelő a kulcs. A fáspolikultúra fontos, igen, de a legelő egészség az, ami az egész rendszer egészségét meghatározza. Ha a takarmány minősége magas, az több állatot tart el. Több állat több műtrágyát biztosít a fáknak trágya és vizelet formájában.
Az évelő fás polikultúra idővel zárt lombkoronát hoz létre, annyi árnyékot hozva létre, hogy a fű nem fog boldogulni. A telekfejlődés ezen a pontján a rendszer a szavanna rendszerből erdővé alakult. Az eredmény egy élelmiszer erdő, de a zárt lombkorona nem az a rendszer, amely a legtöbb táplálékot termeli hektáronként. A fotoszintetikusan legproduktívabb bioma szavanna, mély, háromdimenziós napgyűjtő szerkezettel. Szeretnénk fenntartani a fásültetvényeinket, hogy a fű mindig zöldebb legyen a kerítésünkön túl. A takarmány egészsége jó állategészségügyi eredményt hoz, ami jó emberi egészséghez vezet. Tehát az optimális termelékenység és az egész rendszer optimális egészségének elérése érdekében a sertéseknek nem szabad megengedni, hogy a takarmány egészségét azzal rontsák, hogy azt gyökerestől kitépik. A legelőn való boldogulás mellett a sertések a legfőbb tisztogató eszközök, mivel eladhatatlan terményeket esznek, és az almavesző, mogyoró és gesztenyeszüret után is takarítanak. Ennek érdekében orrkarika viselése ajánlott, egy accolú mellán, az orrlyukak közötti húsos részen, át, egy másik pedig az orr hegyében. A fülbevalók és a köldökbe dugott fülbevaló is jól mutatna, de ezek nem töltenek be olyan hasznos funkciót, mint az orrkarika. A beavatkozás eleinte fájdalmas, és a sertések mindig 10-szer hangosabban visítanak, mint amennyit a tényleges fájdalom indokol. Az orrgyűrű felhelyezését a legjobb közvetlenül az elválasztás után, vagy amint megérkeznek a hízó sertések a farmra. A szabadon engedés utáni másodperceken belül a sertések abba hagyják a panaszkodást, és úgy tűnik, semmilyen kellemetlenséget nem tapasztalnak. Ha csak persze nem próbálnak meg a földbe gyökerezni. Éhes pocakuk gyorsan megtanítja őket legelni, ahelyett, hogy gyökeret ásnának. Egyes fajták gyorsabban tanulnak, mint mások. A sokféle sertésfajta közül, amelyeket legeltettem, 2 kiemelkedik. Más gazdákkal szerzett tapasztalataim egy harmadikhoz vezettek. A vörös akácsertések úgy tűnik, egészen jól fejlődnek a legelőn, akárcsak a berkshirejek és különösen a tamworthiak. A 3 közül a berkshirejek tűntek a legsoványabbaknak, ha fűvel etetik őket, és a legelőn a súlygyarapodás és a takarékosság bajnoka messze a tamwort. A berkshirejeknek néhány napra van szükségük, mire rájönnek, hogyan kell jól legelni, de a tamworthiak, amint leszálltak a melbimbóról, elkezdenek füvet keresni. Amikor nincsenek meggyűrűzve, a tamwort sertések okozzák a legkevesebb kárt a legelőn. Több államban is láttam gyűrűzetlen tamwort sertéseket legelőn, amelyeken látszólag nem találtak gyökeret. További említésre méltó sertések a spanyol baszk régiókból származó fekete-ibériai sertések. Észak- és Nyugat-Spanyolországban a sertéseket legeltetik, és makkal és gesztenyével hizlalják őket. Sötétebb húsukból lesz a híres Jamoni béricó, amelyet a spanyolok és vendégeik szeretnek. Franciaországnak és Olaszországnak is megvannak a saját kedvenc legelői és makkal táplált sertései, és ez a trend Észak-Amerikában is egyre terjed. Nincs semmi ahhoz fogható, mint a sertéshús íze és állaga, amelyet egész nyáron legeltek, és a maprésekkel, mogyoró és gesztenye száradékokkal, valamint makkal hizlaltak. A helyreállító mezőgazdasági rendszerben a sertések kezelése magában foglalja a használatukat a végső takarítási eszközként. Az alma esetében a takarítás időzíthető a júniusi hullás idejére, amikor a rovarok által károsított gyümölcsök lehullanak a fáról. A sertések boldogan turkálnak a fás polikultúrában, és fajják fel az apró, rovarlárvákat tartalmazó gyümölcsöket. A betakarítás után, legyen az alma, gesztenye vagy mogyoró, a sertéseket forgatják a fák alatt, hogy felszedjék azokat a gyümölcsöket vagy dióféléket, amelyeket az elsőként betakarító emberi dolgozók kihagytak. Egy sertés követi a szarvasmarhát rendszerben az ökölszabály az lenne, hogy legfeljebb 2 kifejlett sertés legyen tehenenként. Kevesebb, mint 2 sertés tehenenként tökéletesen megfelel. Túl sok sertés esetén nem marad elég takarmány a boldoguláshoz, megéheznek, és elkezdik áttörni az elektromos kerítéseket. A sertések hihetetlenül intelligens állatok, és amint megtanulják,
hogy csak egyetlen ugrás kell az elektromos kerítésen való átjutáshoz, pontosan ezt fogják tenni, ha nem jutnak elég ennivalóhoz a karámjukban. Pulykák. Miután a szarvasmarhák lenyelték az első 2 falatot, és a disznók is eltakarították maguk után, a pulykák kiváló választást jelentenek. A pulykák füvet és kaktuszféléket csipegetnek, és marad is nekik egy kevés, de jobban szeretik a nagyobb magokat és rovarokat. A pulykák megeszik a nagyobb legelők által hátrahagyott trutyihoz vonzott rovarokat, valamint azokat a magokat is, amelyek esetleg átjutottak az előttük haladó állatok belén. A leget és letaposott törmelékben kaparásznak bogarak, hernyók, férgek és nagy magvak után kutatva. Sok legelőgyom, amely nem nyújtja a legjobb takarmányt a szarvasmarhák és a sertések számára, nagy magokkal rendelkezik. Ezeket a nagy magokat a pulykák felfalják, és a madarak zúzájában porrá őrlik. A pulykák, és minden szárnyas, nagyszerű módja annak is, hogy alacsony költséggel és idővel ásványi anyagokat juttassunk a legelőre. A magas hozamú legelő érdekében az alacsony ásványi anyagtartalmú anyagokat egy ásványi anyagettető dobozba lehet helyezni, és a pulykákkal karámról karámra húzni. A durvább szemcséjű ásványi anyagok gyakran olcsóbbak, mint a finomabb szemcséjű ásványi anyagok, egyszerűen azért, mert kevesebb őrlési idő alatt állítják elő őket. Ahogy a pulykák legelnek, a legelőn rendelkezésre álló ásványi anyagok teljes spektrumát felveszik. Belsőleg hiányosak lesznek azokból az ásványi anyagokból, amelyek hiányoznak a legelő talajából. Minden szárnyas ösztönösen válogatni fogja a kavicsot, amely biztosítja számukra a szükséges hiányzó összetevőket. A kavics finom porrá őrlődik a zúzájában, a madár emésztő savai és enzimjei hatnak rá, és amit a szervezet maga nem használ fel, az kiürül arra a legelőre, amelynek szüksége van erre az ásványi anyagra.